Na, szép jó reggelit mindenkinek. Most indulunk el innen a szállásunkról. De azt nézzétek meg, azt a monstrumot, azt az autót. Na, menjünk. Na, valami eltört. Valamin átmentem és nagyot rapogott. Aha, megvan. Megvan. Itt vesztettünk el. Na, hát ez ilyen. Nézzétek meg, milyen gyönyörű kis Cadillac. Nagyon szép kis autó, meg kell hagyni. Mondtam a múlt epizódban, hogy itt nagyon szeretik az amerikai autókat, az ilyen régi amerikai autókat, Cadillacek, nagy motoros dolgokat. Hát reggel van, 7:48. Itt mi voltunk itt a szállásunkról, Lahtiból most megyünk el. Ez itt volt az erdő közepén, így ha megfigyelitek, itt csak erdély van, és benne meg egy tömbház. Úgyhogy itt volt a szállásunk, kis minimalista. Elég nehezen találtuk meg tegnap a bemenetet, mert hogy nagyon nem mesélték el nekünk rendesen, hogy melyik a mi szobánk, vagy ajtónk, vagy hogy is mondjam, lakásunk. Azt mondták, a 6. emeleten van egy ilyen, tehát kulcs nem kellett hozzá, mert elektromosan nyílt az egész zár, ilyen kódos zárrendszer volt. És az a helyzet, mire felértünk a 4-re, vagy a 6-ra, amikor felértünk a 6-ra, hát vagy 4 ajtó volt ilyen, azt néztük, hogy melyik az egyik, melyik a másik. Aztán az elsőnél bepróbálkoztunk, azt belülről az ember kinyitotta, hogy na mit akartok. Hát mondtuk neki, bocs, azt hittük, ez a miénk. És mentünk ottan, köröztünk, mint gólyafos a levegőbe, abból, amit a tulaj írt, olyan számot írt a lakásnak a számára, ami úgy nem létezett. Néztük, hogy az úgy jó van. Majd a Pali, akire rányítottunk, végül is kiderült, hogy ő is ennél a szállásnál volt, és mondta, hogy össze-vissza írják a számokat. És próbáljuk meg mindegyiket. Na, ameddig a 4. próbálkozásra sikerült kinyitni a lakást. Úgyhogy igen. Hát ez most benne volt a pokliba a játék. Most pedig itt vagyunk Lahtiba, még mindig megyünk itt balra, mert hogy 11:40-kor megy el a kompunk Helsinkiből Tallinnba. Következő szállásunk, lövésünk sincs hol van, mert még nem foglaltuk le, valamikor a kompon megejtjük ezt is. Elég hűvös van ma reggel. Ó, jön utánunk a Cadillac-es fiú. Megyünk Helsinki fele, ez egy olyan 1 órás út kb. 1 óra 14 pontosabban, és itt egy kamera. Tartsatok velünk, mert hogy megyünk pompolni, és szerintem, hogyha ennyi időbőségében szenvedünk, még lehet kávézunk is valahol.
Ezek az épületek ott vagányok. Vaka. Biztos? Nekem itt azt mondja, jobbra kell. És itt meg kell találni, hogy merre megyünk, itt az a helyzet. Az úgy jó. Itt akkor itt megyünk vissza az útra. És akkor itt már, látom már, itt fordulunk majd vissza, hogy egy karikát így nézt, akkor megvannak a mocorsok is. Hát ezen nekem van Románia Transfagorosan stickerjük. A few moments later. Várj, ez a miénk vajon? Ez nem a miénk hely, ez a 10-30-as, nem? Akkor menjünk mi is kifele. Jó, anyám. Na jó. Megérkeztünk Helsinkibe, a kikötőnre. És az a helyzet, hogy túl hamar értünk ide, mert hogy most csekkelnek be az, akik a 10-30-assal mennek el járattal, ami meg a 10-40-es. Úgyhogy most már egy kicsi időn körülnézni. Mutatom. Így néz ki a kikötő. Itt kell várakozni. Itten pedig van a víz. Meg a sirályok. Úgyhogy itten van a... Itten vagyunk a kikötőn, már csapkod a víz. Itt meg a sirály próbál repülni, csak nem jön össze neki. Meg van hízva. Meg van egy kicsi sirály. Szerintem az éhős. Most a Viking Line-nal fogunk menni, nem a TT-vel. Kabinjegyet most nem vettünk, hát 2 órás utazásunk lesz, csak felcuppantjuk rá a motorokat, aztán elvileg ennyi. És fent eldekkolunk 2 órán keresztül. Jihá! Na! Mit csinálunk a kikötőbe? Kávét. Már főügyesen várjuk az eredményt. Na, a helyzet a következő. Megnyílt most már a gate, hogy mehessünk fel a kompra. Itt lesz egy pricsek, itt nézik meg, hogy tényleg fizettél, meg hogy ki vagy, mi vagy. Nézik a kis útleveledet, vagy személyidet, vagy mindegy. Na hát mondjuk mi történt. Beengedtek minket, azt mondták álljunk a 7-esre, igen a 7-esre, a 7-es vonalra, azt itt most kell várni. Azt ott bácsi majdnem elcsapta az irányító bácsit, ez a szürke autós, aztán most azt mondta a bácsi, akit majdnem elcsapott, hogy akkor maradj itt, és elétette azt szépen ügyesen azt a valamit, hogy ne tudjon menni. Úgyhogy, na, vannak itt érdekességek. Na, mi kaptunk egy kis tiketet, azt majd megmutatom. Meg egy ilyen felragasztató valamit, hogy tudják, hogy kifia borjai vagyunk. Ezt visszük fel majd a kompra. Látom, itt mindenki kapott. Úgyhogy most várjuk, hogy fel tudjunk menni a kompra, ami lehet 2 perc, és lehet 2 óra. Jönnek a nyugdíjasok, felmesznek a kompra, átmennek, bevásárolnak, hazajönnek, mert olcsóbb a kaja. Meg minden. Meg melegebb van. Legalább árnyékban vagyunk. Én legalábbis. Annak már, hogy tudok örülni. Igen. Még úgy is néz ki, mint egy sheriff. Csak nincsen rajta. Az a csillag. Kitőző. Legyen egy nagy hajó is, nem csak a miénk itten rötyög-bötyög. Silja Line. Na és a processz a következő. Most jelenleg csak így ennyi.
felmegyünk a kompra, és utána le kell kössük a motorokat, mert azt úgy nem nagyon kötik le nekünk. Úgyhogy az fog következni. Gondoltam, elmesélem nektek azt, hogy hogyan kell lekötni a motort, mert hogy a tenger az lehet nagyon nyugodt is, de hogyha vihar van, meg ilyesmi, akkor eléggé heppe-hupp is tud lenni az út, és jó biztosra menni, hogy le legyen kötve a motor, már hogy ne boruljon fel, mire vége lesz a kompnak. És az a jobbik eset, ha csak felborul. Na, úgyhogy most itt vagyunk, várunk. Azt valamikor jön valaki, azt mond valamit, és lesz valahogy. One eternity later. Beérkezett a hajónk, arra fogunk felmenni. Most ereszkedik le a híd, amin fel lehet majd menni. És jönnek, szállnak le róla az emberek, majd meg az autók, meg minden. Aztán meg majd mi is menjünk fel. Meg felvettem a sisakot, mert hideg van. És mint megtudtunk, itt van a hátunknál egy párocska motorral. És mint kiderült, hogy ez egy elég hideg nyár volt itt Finnországban. Mondtuk, az jó. Bírjuk a hideget ezek szerint. De most már reménykedünk a melegbe, mert hogyha átmegyünk a tengeren, ott már meg is a balti államokba, azért hát, hogyha melegebb van egy pötszörényit, ha már a kánikula ottan veti szét Európát. Eltűnt a sheriff. Eltűnt a sheriff. Megjelent amúgy egy sheriff helyettes is, meg a deputy is, de mind eltűnt. Jönnek most már lefele a kamionok. Már 4 óráig készülnek be. Öltöznek fel, hogy megyünk kompolni, vaze. Ez nagyon érzésem, hogy hamarabb le fog szakadni, mi hogy felérünk. Na, úgy néz ki, hogy kompilompulunk. Megjött a sheriff. Hát azt te. Csak nem váltották le. Na, de a sheriffünk megvan. Az a lényeg. Nagyon csípjük a sheriffet. Laza fiú. És még jönnek le kamionok. Ez még semmi sheriff izét nem kapott. Lehet ez lesz a takarító. Kell bizonyítson. Chief attendant. Úgyhogy a biciklisek szerintem be fognak állni elénk, hogy nem menjünk már. A reggel 8-kor a piacon kell lenni, hely. 2 órára odaérkeznek, 2:30-kor piac van, 4-re már jönnek vissza. Na lássuk. Mehetünk? Na, azt mondta a sheriff, mehetünk. Úgyhogy menjünk. Na nézd meg a bicósokat, hát. Akkor most én kell rájuk, várjak itten. Na jó. Itt elmegyek, mert feltekernek. Az jó volt. Na jó. Megjönni, megjöttünk. Probléma, hogy elveszítettem ezt az utcost. Ez van. Na jó, megálltunk. És most az lesz, hogy le kell kössük. És manifereket se látok. Na jó. Tehát akkor ezeket nem kell lekötni. Na, úgyhogy ennyi volt, gyerekek. Itt kell hagyni. Egyesbe oszt ennyi. Most mondták nekünk, hogy nem kell lekötni a motorokat se, sőt, a sisakot is tegyük le, mert hogy annyira nyugodt a tenger, hogy
nem kell ezzel foglalkozni. Feljöttünk ide a hajó tetejére, mert hogy itt bal oldalt van Helsinki. És gondoltuk, megnézzük, hogy milyen a kilátás innen. Búcsút intünk Finnországnak, menj haza. Túl sok hideg volt. Robbantják be a motorokat. És megyünk Tallinnba. Hoppá, valaki elkésett. Szígyelje meg magát. Jöttünk egy kicsit a tengerre, mert hogy most már a tengeren vagyunk. Itten a kompon. Hát ez így néz ki. Egy kicsit fúj a szél, úgy jó, rendesen fúj a szél. Na, de ez ilyen. Ez a monstrum, én nem tudom, úgy megyen ezen a vízen, nem is érzi az ember. Azt se tudtuk, mikor indult el. Skandináviának azt mondtuk, hogy szerusz, és most megyünk vissza Európának a délebbi vidékeire. Úgyhogy tartsatok velünk, én meg alszok egyet, szerusztok! Na, szép jó délutánt! Mi itt most kötünk ki, és ha hiszitek, hanem aludtunk egyet a kaja után. Eltelt az idő, most kötünk ki, vesszük fel a gépeket, és megyünk a szállásra, amit még mindig nem tudjuk, hogy mikor lesz, mert nem volt internet, és nem tudtuk lefoglalni. Egy valami biztos, hogy Riga fele megyünk, és most érkezünk ki, meg Tallinnba. Mutatom. Kötünk ki. Valószínűleg ott fogunk kimenni. De majd kiderül. Most szálltunk le a kompról, a kompilompiról, és megyünk tovább. Papam, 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 papam. Hello! Megérkeztünk Észtországba. Itt van Ényu meg a bátyú, most mennek bevásárolni. Hogy hasítanak? Na, hát ez ennyi volt. Easy. Azt mondja 95. Miles plusz. Hát veszük kezdet, hé. Na, én meg vagyok. Na szóval, ügyesen most megyünk Riga fele. Átmegyünk az észt határon, és a szállásunk Lettországba lesz. Feltöltöttük a gépeket, megtankoltunk olcsó benzinből. Ha jól lát, 1,6 euró volt, vagy valami ilyesmi. Azért az nem 2 euró. Na, olvastam pár infót Észtországról. Az egyik az, hogy nagyon kell vigyázni a rendőrökkel, mert nagyon nem tolerálják a sebességkorlátot, a sebességátlépést, és kb. Finnország szintű büntetések vannak. Ez az egyik. A másik, ami nagyon érdekes Észtországról, hogy tele van vaddal, és ilyen szürkületkor a távorszarvasok és a rendes szarvasok nagyon meg tudnak indulni, ezért nagyon vigyázni kell velük, pont mint Finnországban. Ipikáé. És a legérdekesebb, na de ez nagyon érdekes információ Észtországról az,
hogy kb. Az egyik legdigitalizáltabb ország. És kb. A házasság kötésen kívül és a lakásvásárláson kívül, igen, ezen a kettőn kívül mindent online el lehet intézni. Az azért már milyen menő. És Észtország az egyik ilyen úgymond csirkekeltetője az ilyen IT cégeknek, mert ugye nagy sikeres cégek mind innen indultak, mint például a Bolt, Volt, meg ezek. És az ország nagyon támogatja az IT cégeket, főleg az ilyen kezdetleges IT cégeket, mármint kezdő IT cégeket. A few moments later. Ja, inkognitós rendőr. Igen. Na látjátok, ilyen az inkognitós rendőr. Sima civil autóba, aztán hogyha elcsípett. Ennyire egyszerű. Ez a hiszem, ha látom. Hát itt megvan, itt látom. Megálltunk még egy utolsó lábnyújtóztatásra. És érdekesség, itt vagyunk Lettországban. Méghozzá, hogy itt vagyunk a tengerparton. Itt van egy kis szemlélet, lehet fókákat is látni. Na, kíváncsi vagyok, hogy látunk-e fókát. Madarfókát. Hompi-lompi. Na hát akkor ennyi út. Na hát ide jöttünk. Tengerpart. Homokos. Azt a mindenit. És ez itt a Balti-tenger. Itt vagyunk a Balti-tengeren. A Baltin. Hát ez nagyon kemény. A csávó meg ott szörfözik. Ilyen reptető szörfel. Ejtőernyős szörf, vagy milyen szörf ez? Surf and turf. Bemegyek a tengerig, ebbe is betesszük a lábunkat. Itt van egy ilyen facuc, itt ezen el lehet merengeni a bajainkról. Na de itt a víz. Hát, ez szerintem nem lesz meleg. Na, ebbe is betettük a lábunkat. Veri nagyon pöpec. Lássuk, mennyire hideg a víz. De nem is olyan hideg. Ez még úgy... Mondanám, hogy aki bírja az extrémet, annak kellemes. Én nem az vagyok. Úgyhogy ez itt a Balti-tenger, és láttuk a Balti-tengert. És nem is akartunk ide jönni. Na, menjünk vissza a motorokhoz. Még van egy olyan 15 perc a szállásig. És jelentkezünk. Na szép jó reggelit, vagy estét, vagy mi van már, mi megérkeztünk ide a szállásra, ez a bejárat, és egy nagyon pici szobánk van. Mutatom. Hát így ennyi. Van itt egy menő zuhanyzó, érdekes illatokkal benne, és itt van egy mini asztal, 2 ágy, tetőtér. Ennyi. Na, köszönöm, hogy velünk tartottatok ma is. Holnap megyünk Lengyelországba,
Most itt vagyunk Lettországban, Litvánián is átmegyünk, mindenhol átmegyünk, és most már nagyon megyünk hazafele, mindenki haza akar érni, főleg én. Na, lehetek jók, találkozunk a következő videóban, hellóztok!